Szóval 3 kis cica, egy fekete, egy szürke, meg egy fehér, meglátott egy egeret, és úgy szól neki, utána futottak. A kisegér beugrott a igen, a lisztes dobozba. A kis cicák hoplá, utána a kisegér elszaladt. A ládából pedig 3 másod. Egy arcit, mosolyom, itt mosolyog. Mosolyog a cica, igen. És milyen színűek lettek a cicák a liszttől? Milyenek a bundájuk, milyen lett? Ki van a kezedbe, szívem? A Béla. Béla a kutyád? Béla tudta. Ő is hallgatja a mesét. A 3 fehér kis cica meglátott az udvaron egy békát. És úgy szól neki, utána futottak. A béka beugrott egy ócska kályhacsőbe, igen. A kis cicák hoplá, utána a béka szépen tovább ugrandozott, és a kályhacsőből előbukkant 3 fekete kis cica. Koszosak lettek a kályhacsőtől. Feketék, koszosak lettek. A 3 fekete kis cica ment-mendegél tovább, egyszer csak egy tóhoz értek. Mi lakik a tóban? Na, mi lakik a tóban? A cicsa. Nem, a tóban a halacska lakik. Meglátták a halacskát, és ott szól neki. Utána ugrottak. Béla is utána ugrott? Vagy Bélának meséled, hogy mi történt? Elmeséled Bélának, hogy a cicák beugrottak a tóba? Igen. A halacska elúszott, és a tóból kimászott. Bálint, szóval mindig ezzel bosszantod, az nem vau-vau, hanem csuromvizes cica. Ez itt nem vau-vau. Itt vau-vau. De nem vau-vau kicsi, hanem... De Bálinka, az egy nagyon vizes cica, így lóg a füle a víztől, meg össze van rakadva a bundája. Tudod, azt már annyiszor elmondtam, hogy ez nem kutyút. Minek bosszantod anyát, ugye? Na és képzeld, hogy ez a 3 kis cica elindult hazafelé. Sütött a napocska, mutasd meg, hol süt a napocska. Nem. Hát itt ezen a képen hol süt a napocska. Ott bizony süt a napocska, és a kis cicák megszáradtak a melegben. Igen, most már szép lett a bundájuk. Mit isznak? Tej. Miből iszták a tejet? Tányérból, igen. És miután jól belakmározták, telerakták a bendőket, utána szépen aludni mennek, ahogy Bálinka is. Jól van, na Tomás, és a Harvey szeretnéd? Igen. Jó, visszatérünk a kezdetekhez. És mi lesz a szilvás gombóccal? Az utána jön anyukám. Jó, a tomatos, jó. Ma nem lesz szilvás gombóc. A Harvey. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy nagy hajó. Az a nagy hajó hozta a tengeren Harveyt. És kitette át Harveyt a sínekre. Dehogy is, kitette át Harveyt a hajóról a sínekre. A daru, te huncut, már nem emlékszel? A daru, itt van Cranky daru. Nézd, ide fel van akasztva Harvey. A darura. Ide leteszi a sínre. Látod?
Kövér ellenőr bácsi, igen, úgy hívják. Szegény, kicsit kövér. Túlsúlyos. Harvey nagyon örült, hogy megérkezett. Mit csinál Harvey? Itt mit csinál? Boldog. Boldog, igen, mosolyog, igen. És első este elmennek aludni a vonatok a fűtőházba, és mit mondanak neki a vonatok? Nem szeretünk, Harvey, mert te olyan más vagy, mint mi. Neked darud van, nekünk meg nincsen, úgyhogy mi nem szeretünk téged, és akkor Harvey mit csinál? Mit csinál Harvey? Örül? Hanem mit csinál? Szomorú, igen. Mi van ott neki a szeme alatt? Ott mosolyog. Itt meg már mosolyog, igen. Vagy nem szél. Nem sír, mert mi történik? Na, tovább. Tovább Percy leesik a sírről, a vagonokkal, jön a busz, és szól a kövér ellenőr bácsinak, hogy gyorsan küldje oda Harveyt, és Harvey nagyon boldog. Oda siet, hogy segítsen Percy meg a vagonokon, ugye? Ott van Harvey, most mondja meg neki a kövér ellenőr bácsi, hogy indulj Harvey, mert Percy nagy bajban van, segíteni kell neki, vissza kell tenni őt a sínre. Ugye? Annak kihadt. Kihasadt, igen, kiukat. De mit csináltál vele? Rajta aludtál, ugye? Rajta aludtál, mert be kellett tenni az ágyba neked ezt a könyvet. És mi történik? Harvey visszateszi Percyt a sínre a darujával, és a vagonokat is visszateszi, a bácsik pedig nagyon örülnek. A kövér ellenőr bácsi különösen nagyon örül. Meg a buszvezető bácsi is örül. Mindenki nagyon örül, hogy Harvey ilyen ügyes. Ugye? Hol van a kövér ellenőr bácsi? Ott? Milyen színű mellénye van neki? Milyen színű a mellénye? Ami rajta van. Nem tudom. Nem tudod, sárga kicsi. Itt a mellénye, látod, a kabátja alatt van egy mellénye, az sárga. És a busz milyen színű? Bőrti a buszt. Én voltam véletlenül, megnyomtam itt alul az ágyat. Milyen színű a busz? Nem tudom. Nem mondd, hogy nem tudod, te hogy. Hajrá. Piros. Piros, bizony. Jó, piros. Nagyon piros. És akkor mi történik Harveyval? Elmennek a vonatok a fűtőházba aludni, mert lemegy a napocska is elment aludni, besötétedik, feljönnek a csillagok. Hát alszik, mert itt van fent a hold, meg a csillagok. Olyankor alszik a napocska, többnyire. Nem, Bálintka. Bálintka, most te is alszol, már Harvey is alszik. Bálintka? Meg Béla milyen álmos. De Béla nagyon álmos. Nincs másik. Na jó, akkor a szilvás gombóc van. De csak az az utolsó, a szilvás gombóc.